Nos, üdv! Béna vagyok, ezért nem sikerült a videó, amit először vettem fel, na mindegy. Ezért új videót veszek most, ugyanarról, csak hát most mindjárt készen vagyok a házzal. Szóval ebben a videóban készen leszek a házzal. Szerintem. És feltettem nektek csak azt a kérdést, hogy ki ismeri EY Steam-et. És remélem már megint a videó helyett nem azt mondom, hogy Steam. Vagy stream, nem tudom. És... yeah. Oh, jeez! Igen. Ezt még nem fejeztem be. Túlságosan sietek. Nem mindegy. És... szerintetek mi lehet ezzel a seeddel, ez a Entity 404, vagy 404, azt hiszem. Aki ezt nem érti, vagy még kicsi, akkor ne nézze ezt. Mondjuk kinek van kicsikén telefonja. Hogy bármi ilyesmit nézzen, szerintem még a szüleivel nézi ezeket, de mindegy. És nem ilyen videókat, hanem konkrét videókat. Szóval, hogy aki kicsi, akkor bocsi. És itt nem a kisméretű emberekre céloztam. De... mi volt ez? Nem mindegy. Szóval... vagy a képzeletem játszik velem már megint. Igen. Vagy az inventorim akar megszivatni. Már megint. Igen. Az inventorim már másodjára akar megszivatni. Ez legjobb. Ha valaki kérdezni, hogy szivat meg az inventorim, akkor úgy, hogy azt hittem egy gyapjúra és egy nyers birka-szerűségre, hogy egy csirke, és amint de várjál, nem is inventory magasságban volt. Amint oda fordítottam a fejemet, karakterfejét, akkor eltűnt a csirke. Szóval eltűnt a csirke, ami nem is létezik. Vagy csak a képzeletem játszik velem. Vagy majdnem tényleg formáltam egy keresztet, és ez most komoly? Lehet, hogy tényleg kell egy kereszt. Magának csináltam egy screenshotot, mert tegnap találtam egy keresztet Minecraft. Kettőt találtam keresztet Minecraft. Ezzel hát megértem. És elméletileg, ha valaki nézi EY Steam-et, vagy EY Stream-et, nem tudom kiejteni a nevét, vagy csak elfelejtettem. Igen. Akkor azt tudja, hogy miről beszélek. És nagyon menő. Szóval EY Steam
csinált egy olyan videót, hogy megmutatta, hogy miért van kereszt a Minecraftba. És elméletileg a falusiak bele szoktak feküdni a keresztbe. A földbe zélt keresztekbe, szóval ha én ide csinálok egy keresztet, akkor ebben nem foglak, mert ez nem ilyen természetes generálással jött létre. De ha találok egy keresztet a földben, és nem én csináltam, akkor az abba bele fognak feküdni. Elméletileg. Szóval tudom, hogy ez nem logikus, de mindegy. Köszönöm. De... Srácok! Mi az a csiga? Mi az? Áú! Rohadjál meg. Gyere. Mi ez? Másodjára kapom meg. Én Látjátok? Másodjára kapom meg. Szóval ez... közben most nézem, hogy fura van az inventory. Mi ez? Srácok, ti ezt tudjátok, hogy mi? Akkor írjátok már meg kommentbe. És tudom, mi a neve, csak hát mire jó? A Mojang miért adta bele a játékba? Lehet-e csinálni vele ilyen rituálékat, vagy nem? De ezt jól lenne személyesen megkérdezni Ivály Steam-től, mert nagyon jó. Mire jó? Lehet vele craftolni valamit, vagy mi? Ha? Mi? Ez? Vízenergia blokk. Hú. Nehéz kiolvasni. Szóval. Mire jó a vízenergia blokk? De konkrétan én nem szoktam látni. Nem szoktam nézni olyan videókat, hogy mire jó a vízenergia blokk. Jó, szoktam. Ti amúgy hisztek ilyen mixekben? Például Entity 303, Herobrine vagy ilyesmi. Azt hiszem, Werewolf. A creepypasta ilyen, Minecraft creepypasta. Jó. Jó. Mert én nem is tudom, mit mondjak. Lehet? Azt hiszem... Nem tudom. Szóval lehet, hogy hiszek benne, lehet, hogy nem. Hú, az inventory most nagyon zsúfolt. Annyira zsúfolt, hogy már konkrétan tele van. Szóval... láthatjátok, mire gondolok. Tudom, miért tartok virágokat az inventorimba, azok is foglalják a helyem. És
azokat a fákat ide ültetem. Legyenek meg közelbe. Ezt ide kéne. Ezt meg ide. Nem. Ide. Jó. Ezt... Hú. Az a gond, hogy a virágok miatt nagyon zsúfolt a hely. Ezért... Ó, van egy cukornát farmom, most veszem észre. Hát, ha ezt mondhatjuk késznek, akkor készen van a házam. Csak hát a berendezésem nincs. Az a probléma, hogy 14 percnél a videóim nem lehetnek továbbak. Ugye nem érhet fel 15-ig. Szóval ez a probléma. Áó. Jó. Nagyon sok ilyen mit van. Nem tudom miért C, de mit. Igen. Így írják. És elgondolkoztam valami már megint. Máson már megint. Imádom, hogy elkezdek beszélni, és utána elgondolkozok valami teljesen máson. Szóval, meg semmi értelme. Nektek van olyan, hogy ti elkezdetek beszélni, utána egy teljesen másik témára elkezdetek gondolkozni. Tudom, hogy nagyon sok kérdésem van. De nagyon sokat is beszélek, hogy ne unatkozzatok. Mert a videók így működnek. Nem áll a szájuk. És néha ez idegesítő, néha nem. Szóval néha érdemes megtudni valamit a mondandójukból, néha nem. Például nem szoktam idegeskedni EY videóinál. Mert a paranormális dolgok érdekelnek például. Igen, tudom, hogy ez hülye hangzik, de tényleg. Nem hoztam, ahonnan jöttem ilyen izét. Shit. Na mindegy. Milyen más fából lehetne? Nyírfából nem akarok, az a gond. Na jó, lesz nyírfából. Ez az egyetlen egy fa, ami jól áll itt. Ó, közben ezt a videót lezárnám. Sziasztok!